Kell, gyorsan el is kezdeni, és rövidre fogom. And yet I have to tell a few words, but I will brief and curt. Arról szeretnék beszélni, hogyan jutottunk el ehhez a műhelyavatáshoz, és milyen céljaink vannak vele. I would like to tell you about the way, how we reached this inauguration of this workshop, and what are our goals. 1991-ben, azaz 24 évvel ezelőtt, In 1991, so 24 years ago, egy mikrobusz tetején Bécsből behoztunk Magyarországra kb. 100 darab gumiabroncsot. we imported or brought in approximately 100 tires from Vienna to Hungary. Ez volt a Vredestein márka első lépése Magyarországon, hazánkban. And this was the first business transaction of Vredestein here in Hungary. A cég akkori ügyvezető igazgatója Római úr a fejébe vette. At that time, chief officer of the company, Mr. Római Schmidt, found out hogy nem csak Nyugat-Európában, de Magyarországon is el lehet adni téli abroncsokat. that winter tires will be good sellers, not only in Western Europe, but also in Hungary. Ezek a Vredestein abroncsok pedig az első téli abroncsok voltak Magyarországon. And these Vredestein tires were the first winter tires here in Hungary. De ezeket a gumikat mi csak behoztuk az országba, ezeket el is kellett juttatni a vevőkhöz, a végfelhasználókhoz. But actually we just brought these tires in, so there was another task to forward these tires to the end users, to the customers. És ki is kellett építeni ehhez szükséges csatornákat. And we had to build up the necessary channels for that. Ehhez pedig természetesen partnerekre volt szükségünk. And we needed partners for that. A partner szó csupa nagybetűvel. And partner word with all capital letters. És ez az, amiben úgy érzem, hogy különlegesek vagyunk a hazai piacon. Because I think this is the most important thing in which we are special here in the Hungarian market. Az első naptól kezdve igazi partnerséget kerestünk. We have been looking for partnerships from the very first day. Nem nagyon kerestük a nagykereskedelmi csatornákat. We didn't really search for the wholesale channels. Hanem inkább a kiskereskedelemre koncentráltunk, és ez a mai napig így van. We focus on the retailers, and actually it has stayed the same way till today. Azokra építettünk, akik közvetlen kapcsolatban vannak a végfelhasználókkal. We built on the retailers who have direct contacts with the end users. És keressük azokat a módokat és lehetőségeket, amivel mindkét fél sikeres lehet. And we are still looking for the methods and techniques which gives success to both parties. A 20-25 évvel ezelőtt megkezdett kapcsolataink döntő többséggel még ma is élő aktív kapcsolat. Most of our contacts, connections started 20-25 years ago are still living connections. They are still valid. Sokan közülük ezt az eseményt is megtisztelték jelenlétükkel. And many of our partners are here now on this event. Nekik külön is köszönjük, hogy még mindig együtt vannak velünk és együtt dolgozhatunk. Special thanks to them that we are still together and we can work together even today. A piaci verseny hatalmas, az értékesített márkák száma egyre nő. There is a strong competition on the market and the number of the brands is still growing. Miközben az összesen eladott abroncsok mennyisége nem igazán változik, alig változik. And yet the final volume or quantity of the tires which is sold doesn't really change. Hogyan lehet így kitűnni a többiek közül, és a piacon egy nagyobb részesedést elérni? How can we be better on the market than the competitors, and how can we acquire a bigger share of the market this way? Csak is úgy, hogy mást és máshogy csináljuk, mint a versenytársaink. The only way if we do something else, something more, something different than the competitors. Mi ez a más? What is this else? Például ez a gyönyörű új műhely. For example, this beautiful new workshop. Amiben a mi részünk igen kicsi. Our part in this is very small. A döntő érdem az a Krausz családé. The big merit is the Krausz family. Akik megálmodták és létrehozták ezt a szép és modern műhelyt. Because they have found it out and they have established this now state-of-the-art workshop. Létezik még néhány mérföldkő a cégünk életében. There are a couple of other milestones in the life of our company. Amiről röviden érdemes egy szükséges említést tenni. That I have to talk about very briefly. 2008-ban a Vredesteinnek új tulajdonosa lett. In 2008, a new owner came to Vredestein. Az indiai Apollo Tire személyében. It is the Indian Apollo Tire Company. 2013 óta Magyarországon is áruljuk az Apollo márkát. And we are dealing with Apollo brand since 2013 here in Hungary too. 2014-ben az Apollo szerződést írta a magyar kormánnyal egy modern gumigyár megépítéséről Gyöngyöshalásziban.
In 2014, Apollo has signed a contract with the Hungarian government to establish a factory, a tire factory in Gyöngyös-Halászi. Aminek építkezése idén már meg is kezdődött. And the construction has already started this year. Így 2017 elejétől megindulhat az Apollo és Vredestein abroncsok hazai gyártása. So it will be possible from 2017 that the Apollo and Vredestein tires will be produced, manufactured here in Hungary. A viszonteladó partnerénket tömörítő VRC Vredestein Klub hálózatot idén átkereszteltük. We have established a club called VRC Club, but we have renamed this club this year. Apollo Vredestein Klub hálózatra. It's called Apollo Vredestein Club Network from now on. Ezzel is demonstrálva, hogy számunkra mindkét márka értékesítés egyaránt fontos. Because we wanted to demonstrate that it's very important for us to sell both brands. Végezetül pár szót az Apollo Vredestein új koncepciójáról, Last but not least, a couple of words about the new concept of Apollo Vredestein. amit belső körnek, Inner Circle-nek nevezünk. We call it Inner Circle. Ez számunkra nem jelenti azt, hogy aki a körön kívül van, az nem velünk van, vagy nem fontos számunkra. It doesn't mean that other parties that are out of the circle is not very important for us. Csak annyit jelent, hogy a belső kör tagjaival még szorosabb és intenzívebb az együttműködésünk. It means that we want a closer connection with the members of the inner circle and we want a more intensive cooperation with them. Maga a koncepció pedig több lábon áll. And this is a multiple concept. Országos szinten egységesen kinéző Apollo vagy Vredestein műhely. We have an Apollo and Vredestein workshop with a special design countrywide. Melyre itt most éppen egy Vredesteines példát látunk. This is a Vredestein example now. Természetesen lehetőség van az Apollo és Vredestein márkák beépítésére is. But there is opportunity to mix the two brands in the same workshop. A modern és szép műhelyen túl elősegítjük a partnereink részére a vevők felkutatását. And beyond the state-of-the-art workshop, we also assist our partners to find the customers, the buyers, A vevők bevonzását a műhelyekbe. to attract the buyers in the workshop. A partnereknek eladási tréningeket fogunk szervezni. And we are going to organize sales training for the partner. Közös marketing tevékenységet folytatunk velük. We will exercise common marketing activities. És részt vehetnek az úgynevezett Courtesy Car programunkban, And they can take part in our courtesy card program. melynek keretében a műhelyek előtt egy-egy a Apollo vagy Vredestein dizájnba öltöztetett autó állhat. This program means that there will be a car in front of the workshop in a full Apollo Vredestein design. Amit a végfelhasználó a szerelés idején a tulajdonos jóvoltából a vevő használhat, a végfelhasználó használhat. And then end user will be able to use that car with the full Apollo Vredestein design while the tires are being installed. Egy-egy hivatalos esemény legrosszabb része mindig a túl sok és hosszú beszéd. Yeah, again, the worst part of an official event is the too much, too long talk. Az esemény önmagában is meg kell, hogy álljon, sok magyarázat nélkül. The event itself must add the value without long explanation. Azt gondolom, hogy itt is helytálló. And I think it's true in this case too. Just look around, nézzenek csak körül. Just have a good look around, please. Köszönöm szépen a figyelmet.